Sziasztok! És mivel azt látom, hogy sokaknál problémát okoz ez az aszcendens bepontosítás, mert nem látjátok át a folyamatot, így én úgy gondolom, hogy egyszerűbb publikáció helyett gyorsan, videósan leoktatni. Nem mondom, hogy matematikától mentes lesz, illetve csillagászattól mentes lesz. Minden esetre igyekszek normális keretek között elmondani. Használjuk a mesterséges intelligenciát, és így ugye könnyedebben létre fognak tudni jönni a számítások. Osztok gyorsan ugye egy oldalt, 2 képletet fogunk most így hirtelen megcsinálni, egy nem pontosat és egy pontosat. Az egyiket már megcsináltam, élőben fogom a mesterséges intelligenciával lefuttatni. Ugye én az előző promptot gyorsan berakom neki. Igazából miről is beszélek, amikor 2 síkról beszélek, és matematikailag ugye próbálom összerakni ezeket a folyamatokat. Jó, nézzük meg Jennifer Anistonnak a születési képletét. Gyorsan osztom is, képernyő rögzítése Jennifer Aniston. És akkor mutatom, ugye ő 1969 este 10 óra 22-kor született, február 11-én Los Angelesben, ugye az amerikai Egyesült Államokban, és akkor nézzünk, ugye itt mutatom, hogy ugye AA minősítésű születési adata van, és akkor itt nézzük ugye a képletét, hogy mit látunk, ugye egy AC 24 fok 40 percet, és az összes többi analógiát itt látjuk. Mi az, amit tenni kellett annak érdekében, hogy az adatokat gyorsan ki tudjuk szedni, és akkor most egy Excel táblát fogtok látni. Itt látjuk ugye gyorsan a 0-tól 0 fokig, tehát ugye nem tudjuk a születési idejét, ezért ugye órára pontosan felosztottam ugye az aktuális állásokat. Itt igazából, hogyha valaki tisztában van azzal, hogy ezek a fokpercek hogyan mozdulnak, ugye az idő szempontjából, akkor ugye a vertikális és horizontális folyamatokat be tudja azonosítani. Ugye a gömb háromszög koszinusz tételével lehet meghatározni ugye a sziderikus idővel bizonyos faktorokat, viszont ugye a problémakör az volt, hogy a Föld nézőpontjából minden egyes helyzetben, hogyha szerettem volna visszafejteni ugye a sziderikus időt, akkor kellett volna hozzá egy magasság, azt viszont ugye 2 ismeretlennel nem tudom létrehozni, hiszen nem tudok olyan tényezőket létrehozni, amellyel ez a helyén kezelhető, úgyhogy kellett egy másfajta megközelítést tennem annak érdekében, hogy az AC egy idősávba ugye felmérhető legyen, és erre volt ugye a másik dimenzió, ahogyan szokták azt hívni, ugye a fix csillagok dimenziója, amely ugye teljesen más idősávokat tartalmaz. De nem ennyire egyszerű a dolog, hiszen itt gráfokat fogunk összerakni, illetve numerikus számítások lesznek benne, tehát sok-sok olyan számítás lesz, ami matematikailag nekem sem volt egyszerű megérteni. Az a szerencsém, hogy a geometriát mindig is szerettem, úgyhogy köszönöm szépen a gimnazista matek tanáraimnak. Többen voltak, de hálás vagyok nekik, hogy megszerettették velem a matematikát, annyira, amennyire végül is sikerült ezt elsajátítani. És ennek függvényében, ugye, hogyha ismerjük magát a háromszöget, vagy legalább 2 szögét, akkor a harmadikat ugye ki tudjuk számítani, vagy hogyha egy szögét, és ugye egy oldalát tudjuk a háromszögnek, akkor már szintén sok mindent ki tudunk számolni. Na most ebben az esetben, mivel a sziderikus idő eléggé kötött, és mind a magassághoz kell, mind szinte mindenhez, így hát nem nagyon tudtam mit kezdeni a folyamattal. Úgyhogy bekapcsolva a csillagidőt kellett ugye meglátni az együttállási párokat és sávokat meghatározni, és ezekben a lebontott idősávokban kiszámolni a T értékét, amellyel ugye egy idősávot lehet behatárolni. Mutatom a folyamatot,
hogy lássátok. De hát amit tettem, és amire szükség van, ugye mindenféleképpen a pontosításhoz, az ekliptika, tehát a South-Nord időpontra szükség van. Ez ugye ez napra leszámítva nem változik, tehát eznek az értéke fix, viszont szükség van rá. Ugye a geocentrikus adat, ami szintén szükséges, ugye Los Angeles a születési idő, és akkor ugye a napra van szükségünk, a True Lilith értékre, amely pontosítja majd ugye ezt a skálát, illetve a csillagokra, ami ugye a hálót fogja meghatározni, tehát a geometriai hálót, amelyben ugye a Mars, a Merkur és a Vénusz fogja ezt majd bepontosítani. Ugye fontos itt mindenféleképpen a csillag-bolygó pár idősávra ugye felbontva, tehát látszódik az, hogy a Mars azért változtatja ugye egy napon belül a fogszögpercét, a Merkur is és a Vénusz is, tehát kellett ugye olyan bolygókat választani, amelyek egy viszonylag szoros egyfokos együttállásban vannak egy fix csillaggal, kettő szűkítik annyira a geometriai hálót, hogy ugye be lehet szűkíteni az idősávot annyira, hogy ezt az időintervallumot be lehessen pontosítani. Itt ugye mindjárt átmegyünk egyébként a folyamatokon, és akkor itt majd le is mondja, hogy körülbelül mit, hogyan kell majd számítani. Most egyelőre adjuk be az adatokat a mesterséges intelligenciának, és akkor remélem ő érthetően fogja elmagyarázni, hogy mások is értsék ezt a folyamatot, mert ha én most itt matematikailag nekiállnék ezeket elmondani, szerintem sokan nem értenék. Itt már beraktam neki a promptot, teljesen más folyamatok voltak. Ahhoz, hogy ugye vagy kiszámoljuk ezeket az adatokat, szüksége van ugye erre a 3 dologra, a nódtengelyre, és az időkre, de az időket majd vissza fogjuk számolni. Tehát a bemeneti adatok, ez a kulcs, a bolygó csillagpárok, minden időpontra kell egy lista, és akkor bolygók ekliptikai hosszúsága, a csillagok ekliptikai hosszúságára van szükség, és ebből ugye ez fog kiszámítódni. Majd ugye a kapcsolati küszöbre van szükség, amelyet szintén egy gyönyörű szép képlet fog leírni, és a béta paraméter a célfüggvényhez, ugye, ami már a nód idejét fogja megadni, és itt van ugye az összes többinek az ideje, és ez alapján fogunk majd ugye idős sávokat számolni. Mit fogunk kiszámolni minden időpontra? Az aktív kapcsolatokat. Tehát igazából az fog történni, kapcsolatszám AT, a soros hármasok, ezt kell detektálni. Itt jön az, hogy ugye arról beszélünk, hogy nem csak ugye a bolygókat viszonyítjuk egymáshoz, és nem csak a bolygók és a csillagok kerülnek viszonyításra, hanem a mintázatuk is, és egyszerre fogjuk vizsgálni, hogy az idősávokban ugye az értékük, amikor normalizálódnak, és ugye megpróbálnak ugye stabilizálódni, utána akkor is van még ugye egy kiugró értékük, ott a teljesen fix állapotot kell majd megkeresni, amelyben ugye az összes általunk vizsgált, ugye most 3 pontra van egyébként szükség ahhoz, hogy teljesen stabilan lehessen ugye ezt az időpontot beállítani. Tehát 3 bolygó, csillag párost kell ugye egyszerre vizsgálni ahhoz, hogy mind a 3 páros egyszerre hozza ugye azt az analógiát, amire szükség van. Ezt numerikusan tűréshatárral szoktuk kezelni, de egy 0 és 1 fok közötti értéket szeretnék ugye meghatározni, és akkor ezután jön ugye a CT érték, azaz a validált láncok száma, és ugye utána maga a nód idő. Amit tőled kérek a számításhoz, írd meg kérlek az időpontokat, születési dátum plusz pontos idő, itt még ugye kéri a pontos időt, mert egyébként a fejtéshez kellene az idő, csak mivel, hogy több ismeretlenes egyenletet fogunk felírni, és az idő szerencsére mindegyikben ugyanaz változik, így konkrétan az idő intervallumát több képlettel fel tudjuk írni, és ezáltal könnyedebben ki tudjuk számolni, vagy több időpont intervallumot, tehát ezt fogjuk alkalmazni. Bolygó adatok, nap, hold, Merkur, hosszúság fokokban,
csillagok, mely csillagokat használod, például 3 fix csillag, és a béta érték, ezt számolni fogjuk, amit utána adok neked, itt vannak ugye az értékek, amit fog adni, és akkor meglátjuk. Na most adjuk be neki az adatokat, tehát most nem is hogy tudom, hogy felvételt mindjárt készítek, egy pillanat. Jó, tehát ide rakok mindjárt egy felvételkészítést, hogy akkor lássuk, hogy mit számít maga a mesterséges intelligencia. Jó, ide fogjuk beadni az adatokat neki, tehát amiket kért, azt szépen megadjuk. Először berakjuk neki a bolygópárosokat, hogy lássa. Jennifer Aniston esetében csak ugye a születési napot fogjuk megadni, illetve a helyet, ahol született, a pontos idő, óra, percet nem fogjuk neki megadni. Amit még meg kell adnunk neki, az a True Lilith, Merkur, illetve az összes többi érték. Ez nem biztos, hogy díjazni fogja ezt a formátumot, de most én berakom neki. Jó, és akkor fontos probléma, csillagok, S halmaz, ezért át még nem számolható teljesen. Természetesen mindjárt kapod a napot és a nódot is. Kap egy napértéket, kap egy nódértéket, és a napértékkel adtunk neki egy plusz információt, de ezt most módosítjuk. Jó, ilyenkor szeretem, hogy jó sokat beszél. A kérdés az, hogy jó, tehát alakítsuk ki a teljes hálót. Jó, sajnos nagyon sokat halucinál, úgyhogy ha valaki nem megfelelően paraméterezi, akkor tud-e izgalmas dolgot csinálni. S halmaz csillagok. Miért nem érti, hol vannak az S halmazok? Jó, tehát, hogy akkor most már látja ugye a fix csillagok és a bolygók közötti kapcsolatot, tehát a Chiron, Erakis, Vénusz, stb. Jó, itt igazából, amit néztem, hogy az AstroZék oldalon van ugye egy fix csillag táblázat, ott, hogyha jól látom, egy pillanat mindjárt mondom, összesen
azt hiszem 286 darab csillag van feltüntetve, ennek függvényében ugye 1 fokon belül érdemes ugye megtalálni ugye ezeket az egyezőségeket, és minimálisan 3 bolygó csillag együttállásnak 1 fokon belül kell lennie ahhoz, hogy ugye ezt a AC pontosítást, azaz az idő meghatározást meg tudjuk tenni. Ezt ugye kihangsúlyoztam már Torockai László képleténél is, hogy bizonyos feltételeknek meg kell lennie ahhoz, hogy ugye a bepontosítás létre tudjon jönni. Ez az egyik feltétele, hogy mindenféleképpen kell 3 darab hálórács, amely be tudja pontosítani ezeket az értékeket. Jó, haladjunk tovább, tehát a kapcsolatszám esetén 7 darabunk is van. Egyébként magát a stabilitási feltételnél 2 stabil kapcsolat, de a 3 fogja ugye az erőset, itt ki is írja, hogy 7 kapcsolat erős rendszer teljesül, mindjárt meglátjuk, mert néha van ugye, hogy túl tág rendszert ad meg, és egy napon belül nem igazán változnak ugye ezek a folyamatok, és néha ugye szűkíteni kell, de ezt általában jelzi, mert megadtam neki ugye az előtte lévő promptnál, hogy miket tegyen, és hogy miket jelezzen számomra. Jó, a soros lánc keresés logikája, itt felsorakoztatja őket, és ugye ezeket fogja, mint soros láncként megtenni, tehát, hogy részegységeket, mintákat fog egyszerre érvényesíteni, és csak akkor lesz egy közös fix pont, amikor a minták idősávokra lebontva ugye meg fognak egyezni, és a legkisebb variációs értéket fogják adni, a legkisebb eltérést, amelyben ugye lesz majd ugye szintén ugye egy azonnali együttállási fázisa, az egy picikét fel fog púposodni, hogyha vizuálisan szeretném ugye magát ezt az amplitúdót leírni, és lesz egy megnyugvási állapot, amikor az összes érték megnyugodva be tud állni ugye egy ilyen állandó jellegre, és azt tudjuk mondani, hogy az az időpont, vagy az idősáv, amikor valóban ugye az együttállás, egy radix ekliptikára vetített együttállás felírhatóvá válik a beadott adatoknak köszönhetően. Jó, erős klaszter alakul ki, ugye itt mutatja a fokokat, hogy közel 17 fok különbség van, nagyobb, de ciklikus közelítés. Jó, nézzük, mi a problémája. Megint küzdeni kell vele, akkor jó, feladtam, ez a modell nagyon buta, úgyhogy akkor most mindjárt áttérünk egy másikra. Jó, beadtam neki az instrukciókat, most beadom neki az adatokat. Remélem ez most már okosabb lesz. De azt látom, hogy nem igazán tud elemezni és számolni, ezért szoktam ugye inkább számításokat csinálni. Jó, elvileg beadtunk neki minden adatot, nézzük, hogy mi megy. Nagyon jó, most már látom a teljes játéktáblát. De cuki vagy. Igen, 3-as rendszeret konkrét példája, jó, ezt megtalálta. Vegyük az elvet, amit nem változtatunk. Nagyon örülök neki, hogy akkor legalább te tartod a szabályokhoz magadat. Most csak a nagyságrend. Sajnos nincs kapcsolat. Itt sincs kapcsolat. Jó, végre neki kell számolni.
hogy ilyenkor szívem szerint tényleg azt mondanám, hogy egy harmadik mesterséges intelligenciával fussunk neki. Tehát, hogyha sikerül, ugyan a szögbolygó kapcsolatok, illetve az állócsillag kapcsolatok sajnos szerintem nem fognak változni, úgyhogy mindjárt valahonnan nekem ki kell szednem egy jobb kapcsolati hálót. De szerintem ez úgy a rendszer sajnos néha nem fogja fel, hogy miről van szó. Megint rossz értékeket szed ki, és ebből van a legnagyobb probléma. Huszonhárom 21-en van az agenda, és 23-22-n, tehát konkrétan még egy évperc is van közötte. Jó, végre rátalált 2-re. Hát ez beletellett 10 percbe, pedig körülbelül 1 perc alatt ennek le kellett volna zajlódnia. Nem baj, megvannak a párosítások, végre megvan az 1 fokon belüli érték, a soros lánc és a kapcsolat egymáshoz viszonyított szögtávolsága különbségei, tehát hogy igazából nem azzal van a probléma, és itt most már végre szépen látszódnak az erős hálók kiépítései. Jó, tehát, hogy itt konkrétan megint értelmezési probléma volt, illetve halucináció, amivel itt szenvedünk. Jó. Most nem tudom, mit csinál, de átmérő diaméter, igen. Jó, és akkor egy ilyen 10 óra, majd nehezen sikerült neki, 10 óra és 2 órás idősávot rakott be, illetve egy 22-től 23-ig, nem is tudom neki, 10-22. De vegyük be a negyedik nagyon szigorú feltételt, de nem a nap a denemet fogjuk berakni,
hanem azt csináljuk, hogy bevesszük melyik pontosabb, a 21 fok, 30 perces Szaturnusz, nem, vagy a 0,37-es Keiron. Keiront fogjuk bevenni. Végre azt mondja, hogy a Keiron kijelöli a pontos sávot, úgyhogy most szépen akkor kénytelen vagyok a Keiron értékeket berakni neki. És akkor a Keironnak itt van egy váltási idősáva, és akkor most már reméljük, hogy be fogja rakni a Keiront is, ami egy viszonylag nagyon pontos érték, és akkor ez alapján most már a teljes gráf pozíció rendben lesz. Jó. Hát nem sikerült. Itt van egy 0,06-os sáv. Vénusz Erakisz távolságban. 0,067-es sáv a 22-esben, és 23-kor 0,05. Tehát ott lesz a legpontosabb. Ezek nagyon pontos együttállások, ezért kell ennyire leszűkíteni. Nullától 23-ig eléggé erős. Jó, és akkor itt írja, és ez a lényege igazából az egésznek, és akkor itt most már láthatjuk azt, hogy nagy nehezen eljutottunk odáig, hogy kiszedtünk ugye egy nem annyira együttállásos értéket, és beraktunk ugye egy szorosabb együttállással működő folyamatot, amelyben ugyanúgy megadtuk ugye a 0-tól 24 órás sávig a történetet, és akkor itt látjuk azt, hogy a Keiron Kerb ugye nagyon szoros együttállás volt, tehát egész nap idő alatt ugye működik az együttállása. Itt a Vénusz Erakisz esetében ugye a délelőtti idősávban nincs. Itt van egy 21 órás idősáv, ez ugye a kezdeti, majd pedig 22-től indul, és itt fog megnyugodni egyébként a 22 és a 23 között, hiszen ott látszódik egy időugrás, úgyhogy ez egy érdekes dolog, ez a kezdeti folyamat, és akkor utána fog ugye az beállni és bepontosodni, és akkor mind a három mintát vizsgálja egyszerre. Ugye ez a kezdeti, amit mondtam, hogy ez itt a megugró érték, sosem ez határozza meg, ez a megugró érték ugye a időpontot, hanem ugye innen kezdődik a gráfban ugye az együttállási értékek, és utána ugye jön egy megnyugvási, majd a legalsó pontot kellene egyébként körülbelül látni, de itt látható, hogy 21, 22 és 23 órára pontosította be úgy,
hogy abszolút nem használtunk értékeket. Láthattad, hogy egyértelműen a bolygó csillagszféra kapcsolati modellje volt az, amit összeállítottunk. Tehát itt írja is, hogy a 21, 22, 3 óra, ha a küszöb 0,1, ha a küszöb 0,05, és akkor itt alsóbb szintre veszi, hogy lássuk ezeket a folyamatokat. Tehát szigorúbb feltétel felel meg. Hát itt most hirtelen a Vénusz 0,034, de a Merkurt nem tudom, miért akarja behozni ide. Főleg amikor itt már stabilizálódik a Vénusz és a Erakis, tehát hogy itt is stabilizálódik, tehát hogy itt is van egy stabilizálódás, meg itt is van egy stabilizálódás, de 22 és 23 között szerintem ez teljesen normális, nem is tudom hirtelen mikor született, 10 óra 22-kor, és nézzük a stabilizációt, hogy mit írt ki. 10 óra 22-kor, tehát igen, 10 óra 22-kor, tehát pont a 10 és a 11 órás sávban látjuk az egyik stabilizációt, majd ugye a másik stabilizációt, hát most bontsuk már le fél órás. Jó, és akkor itt szépen a Soros-Lenz félórás vizsgálata, 22:30. Jó, Chiron és a Merkur mindig oké. Minden kapcsolat 0,05-nél. Hát ezt már szerintem nagyon leoptimalizálja. Az már túl erős. Tehát amikor leviszi 0,05-re, az már túl erős, és akkor azt még leviszi 0,04-re, az már túl erős, tehát hogy ennyire nem erős ez a együttállás. Tehát itt látszódik egyébként, hogy ez a 22, 22:30 és a 23 között van, de ott már ugye annyira picikére viszi le az értéket, hogy az már nem valós. És itt, hogyha látjuk ezeket a fokokat, akkor a küszöb 0,1 és a 0,1-el szoktunk egyébként számolni, tehát hogy fél órás idősávban annál nem érdemes még kisebbre, mert ott már súlyosabb időeltolódások vannak, akkor rakja be 21 és 23 közé, de azért itt látni kell, hogy ez egy nagyon szoros együttállás, és nehezen feltárható. Jó, nézzünk egy másik idősávot. Tom Cruise esetében mondtam, hogy megvizsgáljuk. Ez már egyébként le van futtatva, és nem tudom hirtelen, hogy szerintem ez lesz az. Itt még normálisan számolt, úgyhogy gyorsan az elejére megyünk, és akkor megmutatom, hogy milyen értékeket raktam be. És akkor mi alapján lett ugye ez kiszámolva? Tom Cruise esetében ugye nem pontos az időintervallum, de nem is ennyire szorosak az együttállások, a gráfok, és nem lehet ennyire nem összeegyeztetni ugye ezeket a folyamatokat. Igen, kell vele elég erőteljesen kokettálni annak érdekében, hogy feltárja, hogy miről is van szó. Majd ha egyszer lesz időm, akkor leprogramozom, és akkor szerintem itt kezdtük el. Igen, tehát itt volt az eleje, beadtam neki ugye a definíciókat,
Itt ugye elmondja, hogy mi az a soros lánc, tehát imád oktatni a mesterséges intelligencia. Itt vannak a csúcsok, de akkor most már menjünk át rajta, az élek, a szögkapcsolatok, és a cél meghatározni, hogy egy adott t időpontban teljesül a minimum hálófeltétel, azaz a két mintakapcsolat, vagy, és teljesül-e a soros lánc feltétel, a három kapcsolat egymáshoz láncoltam. Jó, tehát, hogy ezt fontos, hogy vizsgálja. Mit jelent a soros lánc? Hát nem elég, hogy van három különböző PS pár, három kapcsolatnak szorosnak kell lennie. Legyen a három kapcsolat, ugye, jó, tehát erről beszélünk, hogy a bolygó csillagpárok szorosan mintázatban kapcsoljanak egymáshoz, legyenek kapcsoltak egymáshoz. Ugye a 2 darab stabil állapotot tud kialapítani, vagy kettő stabil állapotot tud kiépíteni, a harmadik meg ugye abszolút erős, stabilt fog tudni kiépíteni. Jó, igen, itt még olyan pontosítani kell pár dolgot, jó, menjünk tovább, és akkor itt látjuk azt, hogy megadtam neki az 1962. júli 3, most akkor gyorsan ide megyek, így van, 1962. júli 3, és egy C kategóriás pontosítási érték van, de ennek az időpontnak az időintervallumába várjuk ugye ezt a pontosítást, tehát itt látszódik, hogy nincsen óra-perc megadva, ami fixen megvan eddig, ugye itt adom meg a helyiséget, és akkor látjuk az értékeket, amiket megkap ugye a Merkurt, a Vénuszt, az Uránuszt fogjuk majd összekapcsolni, a Marsot és a Trulidit értéket, tehát hogy ezeket ugyanúgy órára lebontva megkapja, majd pedig ugye a hozzá kapcsolt csillag bolygó párost, az Algollal megy a Mars, a Nihallal a Merkur, a Merakkal megy a Vénusz, és az Al-Jabahal az Uránusz. Jó, tehát hogy ezek az értékek lettek itt összekapcsolva. Jó, itt szépen kiszámolja ugye ezeket a fokokat, 3 bolygó pontosítanom kell, itt ugye nem érti még pontosan a folyamatokat, itt megadom neki még a South nódot, tehát hogy az ekliptikához tudja igazítani, itt kicsikét félreértelmezi, hogy akkor a ekliptikát rakná be oda, de mondtam neki, hogy nem ezt kellene, hanem a Model 3 csillagot használja, és akkor itt pontosítottuk, hogy mi az, amit kellene. Hát itt most helytelenül a 3 párra ezt a 3 bolygót rakta, de ugye aztán utána sikerült neki pontosítania a megadott csillagokat is, és akkor ennek megfelelően a geocentrikus anyagokat berakta, a csillagok tropikus adatait szintén berakta, a távolságot a nap merak között nincs kapcsolat. Mondtam neki, hogy nincs is, tehát ezt nem is értem, hogy miért számolta ki, amikor megadtam pontosan, de a lényege az, hogy a Mars Algollal megtalálta a kapcsolatot. Ugye ezt egyébként itt fel is tüntetem, tehát hogy én olyan szépen beraktam, hogy az Algol Mars, Nihal Merkur, a Merak, és itt vannak ugye a kapcsolatok. És akkor itt mondja, hogy kell 2 kapcsolat, akkor most még egyszer berakom, és pontosítom, hogy ugye a végén látszódik. Ha most már értem, tehát, hogy nagyon cukin el lehet beszélgetni ám egyébként a mesterséges intelligenciával. Itt végre bepontosította megfelelő állócsillag és bolygópárokat, majd miután megvan, kér még bizonyos adatokat, ha bár ezeket is megadtam. Itt kapcsolja össze a Merkurt a Nihallal, amit ugye mutattam, az Algol a Marssal már megtörtént, tehát 0,06 fok, 0,05 fokperc. Itt a harmadik bolygó álló csillagpáros, amivel számolni fog.
és van 3 elég kapcsolat, a soros láncot ugye megvizsgálta, a Mars és az Algol között, a Merkur és a Nihal, az Uranus és a Al-Jabah között. A átváltás decimális fokra, itt megtette az átváltásokat, majd a csillagok esetében is megtette, itt felírta a különbözőségeket, az eltéréseket, és akkor a soros lánc feltétel teljesül a 0,00 időpontra. Itt viszonylag nagyon szoros együttállásokat lehetett egyébként találni a bolygó és a fixáló csillag között. Itt ezeket meghatározta, utána kértem, hogy a 24 órás idősávokat rakja be, és kértem, hogy akkor 4 darab értékkel számoljunk, tehát bekerült ugye a Merak, a Vénusz, mert kiírta, hogy nem kapott megfelelő időablakot, mint mondtam, ez azért még nem fixált, tehát attól függően, hogy mennyire a gráf mekkora időablakot tud kijelölni, és az egymáshoz viszonyított értékek mekkora idősávot mutatnak, mekkora értékkel, tehát hogy azért ez még kézi munka, de látható, hogy valóban idő, óra, perc megadása nélkül képes ezeket a értékeket beazonosítani. Itt ugye módosítottam a 4 értékre, szintén ugye csak azt látjuk, hogy napra pontosan, illetve a helyiség van megadva, itt szépen a tropikus értékeket is felrakja, és akkor itt elkezdi kiszámolni, hogy aktív, nem aktív, és akkor a Vénusz Merak esetében történik egy olyan információ, hogy akkor azt nem fogja tudni használni, úgyhogy marad 3 a 4-ből. Nem árt, hogyha mindig van talomban, mert néha előfordul, hogy más deklináción van, és amit látunk együttállást, az nem is együttállás, de igazából a nem együttállás az általában azért szokott kialakulni itt a mesterséges intelligenciánál, hogy nem képes beazonosítani a fokperceket, ilyenkor egy kicsikét küzdeni kell vele, de ha már 3 aktív, akkor azzal lehet számolni. Igen, akkor itt kérem, hogy a 24 órás vizsgálati időintervallumokat határozza meg. Itt látszódik, hogy már a Merak visszakerül, hát most igen, tehát, hogy itt szintén ráknak pontosítottam be az oroszlánt, amikor az oroszlán volt, pontosítanom kellett, hogy az bizony oroszlán. Jó, tehát, hogy akkor itt látjuk az értékeket időintervallumokra levezetve. Jó, és akkor itt látjuk azt, hogy mik azok az értékek, amik működnek, és akkor a Vénuszt megint valamiért kirakja, de semmi baj, ilyenkor ki lehet dobni ugye a helytelen értéket, amellyel nem nagyon lehet mit tenni. Itt elkezdi összesíteni. Itt ugye megint elkezdi azt, hogy most tropikál vagy sziderikus rendszerről van ez szó. Hát itt is ugye itt a Merak Rák jegyben van, ezt nem számoltam el. Jó, tehát hogy akkor itt fel kellett tudatosítanom, hogy az nem a Rák jegy, hanem az oroszlán. Jó, tehát itt látjuk, hogy fogtam és beraktam neki, igen, teljesen igazad van, elnézést. Tehát, hogy ilyenekkel megy el az értékes idő, amikor egy már berakott információ eleve ott van, és akkor még feltesz még egy kérdést, hogy a Nihal az ikrekhez tartozik-e. Igen, természetesen az odavaló, a ikrek, akkor le kell pontosítani, és akkor konkrétan még mindig ugyanabban a folyamatban vagyunk, de végre sikerült neki bepontosítania 10-szerre azt, amit elsőre kellett volna megtennie. Ezért nem szeretek egyébként mesterséges intelligenciával dolgozni, de most jelenleg nincsen más lehetőség, mert akkora a variációs lehetőség,
attól függően, hogy mely csillag és bolygópárost tudom berakni egymás mellé, illetve az időablakot hogyan fogom tudni szűrni, vagy szűkíteni, tehát, hogy ezeket még nem lehet egyébként ennyire stabilizálni, tehát majd idővel megtörténik ez is. Jó, a nullás időpontot nézi, akkor lefekteti itt őket. Itt is viszonylag egy nagyon erőteljes sávot látunk, és ugye itt a délutáni idősávra már nem látjuk, tehát azt látjuk, hogy 0 órától egy 4 óráig terjedő idősávban erőseket látunk. Itt látjuk ugye, hogy egy 0,02-es, egy 0,5-16-os, tehát hogy egyébként pont a Vénusz-Merek volt a legszorosabb együttállás, amit nem talált, tehát hogy azért az fontos volt, hogy be tudja pontosítani, és pont itt 0 óra 02, 0233, 03283, tehát hogy itt valahol itt van az a állapot, mert itt is az egyen áll, aztán ugrik fel már 13-ra, 0,8-ról ugrik fel 13, és ott már nincsen nagyon lecsillapodási érték, vagy ugye ez a hullám benne, hanem azt látjuk, hogy ott már folyamatosan nőnek az értékek, úgyhogy egyébként előző nap történhetett maga a csillapodási érték, és ennek függvényében történt meg itt ilyen hajnali 1 óra környékén. Itt kértem ugye egy javítást, hogy 0 és 8 óra között akkor kezdjük el szűrni ezeket a folyamatokat, és miután itt azt mondta, hogy 4 erős van, itt kértem, hogy akkor szűkítsük az időablakot, és a True Lilith segítségével kértem ennek az időablaknak a szűkítését. Itt a True Lilith érték a mérlegen volt, a naprák ugye itt van, és a különbség a nap Lilith, és a között nincsen együttállás, tehát hogy ezt megint félreértelmezte, úgyhogy kerestem neki egy True Lilith szoros kapcsolatot egy csillaggal, az volt a szerencsém, azt hiszem, hogy pont ebben az esetben találtam egy 8,25 mérleg analógiát, és a Lilith, a True Lilith értéke volt szerintem mérleg, hát ezt most itt nem rakja fel, de mérleg 7 fok, 8 fokon, mindjárt mutatja, tehát ugye a diadém volt 188-on, tehát ez pedig 108. Viszonylag nagyon szoros kapcsolat volt a diadém és a True Lilith érték között, szerencsére, amivel lehetett ugye szűkíteni, tehát ilyenkor mindig vacilál, hogy akkor most ez neki nem annyira szűk, szűkíteni kellene ilyenkor, körbe kell nézni, hogy van-e esetlegesen hogy olyan bolygó, csillag páros, amivel lehet szűkíteni ugye ezt a távolságot. Ha túl sokat adunk meg egyszerre, az a baj, ha túl keveset adunk meg egyszerre, az a baj. Nem vagyok sem csillagás, sem matematikus, úgyhogy erre még nem jöttem rá, hogy mi az az optimális. Én azt látom, hogy a 3 az ideálisan be tudja határolni. A Merkur, a Mars és a Vénusz esetében gyors mozgásról beszélünk, így viszonylag egy szűkítettebb idősávot tudunk kialakítani, úgyhogy ezekkel kell most jelenleg dolgozni. Jó, itt beszűkít egy 0-tól 10 órásat, tehát mert a 0-tól 8 órát leszűkíti 0-tól 10 óráig ugye a True Lilith értékkel, illetve a diadém szoros kapcsolatával. Jó, tehát itt látszódik, ez egy 5 kapcsolatos, 5 csúcsú bipartit gráf, és akkor kértem, hogy még szűkítsünk a rendszeren, és akkor ugye az 1 fokos orbitot fél fokra szűkítettük, és akkor láttuk, hogy milyen kapcsolati hálók vannak, hogyan alakulnak ugye
ezek az időfokok itt írja a megfelelő értékeket, az eltolódási értékeket, és akkor utána, most nem tudom, írta, hogy még szűkítettük, igen, még kellett szűkíteni ezt a folyamatot, és akkor felírt nekem egy 0-tól 5 óráig, 10 óráig, 3 óráig és 8 óráig, és akkor itt látjuk azt, hogy 0,06, 0,28, itt egy nagy ugrás van, 7,16 ez állandó marad, itt van egy nagyobb, 0,416, de itt már folyamatosan emelkedik az érték, tehát itt látható az, hogy valahol a 0 óra és az 5 óra között van a megfelelő idősáv, hiszen itt is már folyamatosan növekedik az érték, habár itt van egy érdekes csökkenési érték, hát mintázatot keresünk ilyenkor, úgyhogy azt ilyenkor ugye elengedjük, mert ugyan lehet, hogy van egy amplitúdó, de az annyira nem érdekes. Jó, ezt leírja nekem még egyszer, itt szépen kiszámolja, hogy a 0,0 értéknél, az 1 értéknél, és a 0,483-nál, tehát a 2 óránál vannak ugye ezek a sávok, és akkor, hogy ezekben 0 és 2 óra közé szűkíti ezt az értéket, és akkor itt kértem, hogy nézzük, hogy hány százalékos, és akkor itt a 0-tól 2 órás idősávra 2 órában. És akkor kértem még, hogy a 3 és a 4 órát is rakja már bele, tehát a 4 órát is lássuk már, mert néha nagyon leszeli ezeket a folyamatokat. Úgyhogy berakta ezeket az értékeket, látjuk itt a 4 órás adatot is, a Lilith esetében is, illetve az összes esetében, a Lilith diadém esetében is bepakolja, a 4-nél ez késik, tehát hogy itt látjuk, hogy a 3-nál és a 4-nél nem felel meg a 0,5-ös Orbis értéknek, tehát hogy ez lett bepontosítva. Itt viszont a 0 óra és 2 óra között a összes 4 kapcsolat és a Lilith diadém is megfelel, ugye ennek függvényében. Jó, tehát a 0, 1 és a 2 órás, tehát egy 2 órás időablakot lehet ezzel bepontosítani. Hát én úgy gondolom, hogy ez a 2 órás idősáv is egy semmilyen időintervallumtól viszonylag pontos, főleg, hogy semmilyen életesemény után nem történt ugye pontosítás, hanem csak fogtuk a bolygó és a álló csillagok kapcsolatait, és kerestük ugye a megfelelő mintázatokat, gráfálókat, és ez alapján próbáltuk beszűkíteni az időablakot. Hogyha Tom Cruise esetében próbáljuk meg ugye ezt a 0-0 órás és ez a 2 órás idősávot beazonosítani, amikor is született? Júli 3-án, úgyhogy itt vissza kell mennünk 12 órát. 1962. júli 3, 0 óra 00, ekkor van ugye bepontosodva az érték, és akkor itt jön az, hogy a True Eva és a True Lilith segítségével, az emocionál axis segítségével a viselkedési mintákat azonosítsuk be. Az az igazság, hogy Tom Cruise esetében nem nagyon vagyok felkészülve, hogy milyen viselkedési mintái vannak neki, nem nagyon néztem utána, de hogyha 0-0 értéket nézzük, akkor egy kos bezárt házú True Eva értéket látnánk. Hát ez nem hiszem, hogy az ő esetében valós lenne, hiszen eléggé aktív személyiség. Most, hogyha 1 órára rakom át az időintervallumot, akkor a True Éva érték már átkerülne
ugye a 12-es házba, én ezt sem tartom valószínűnek, tehát meg kellene nézni ugye a videókat, a viselkedési mintákat, illetve magát a Chiron értéket érdemes ilyenkor beazonosítani, hogy mi is jellemző a viselkedési mintájára, és több videó alapján kellene ugye ezt a 2 órás idősávban behatárolni ugye az aszcendensét, illetve a true Éva értékkel, ugye a viselkedési mintáját, illetve az érzelmi szükségletét, hogy hol vannak azok az érzelmi szükségletek, amelyre neki szüksége van ahhoz, hogy érzelmileg egyensúlyban tudjon maradni, és megfelelően tudjon működni azokkal a viselkedési mintákkal, amelyel ugye a környezethez megfelelően fog tudni kapcsolódni. Most így hirtelen én a 0 óra 0-30 perc időintervallumot pontosítanám be úgy, hogy Tom Cruise ugye egy akcióhős, és általában ugye az aktív cselekvésekkel köthető össze, mint Mission Impossible, és ugye ebben az időablakban ezt az értéket tudjuk látni, hogyha átpakolnám ugye a 2 órás idősávra, akkor mi az, amit tapasztalunk, mondjuk, hogyha a 11-esbe pakoljuk át neki a True Éva értékét, nézzük, hogy azt egyáltalán meg tudja csinálni a rendszer. Nem, tehát amikor már 2 órára menne át a rendszer, akkor az nem lenne jó, de nézzük meg a 2, nem is tudom, mit írtak fel neki. 3 óra 20 percet. Nem jó ablakban vagyok. Ha 3 óra 20 percre rakjuk, akkor igen, 11-esbe raknák bele, és akkor az 5-ös házában lenne a True Lilithje. Hát én nem mondanám őt egyébként ikrek aszcendensnek. Jó, hát én úgy gondolom, hogy ezt le kellene fejteni, hogy a True Éva érdekében mi látható, egy 5-ös házas felszálló holcsomóponttal, ki tudja. Minden esetre én azt tudom mondani, hogy a 0 óra 00 idősáv és a 2 óra közötti idősáv közöttre tehető ugye az aszcendense. Ez már egy viszonylag nagyon szűk időintervallumot ad, amelyben a viselkedési mintákat azért könnyebben be lehet pontosítani. És akkor a viselkedési mintákban a megfelelő értékeket kezdjük el feltárni. Jó, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ha valaki ikrekre rakta azt a aszcendenst, így is elég erőteljes egy 3-as házas Merkur analógia, tehát hogy itt tényleg pontosítani kellene már majd az asztrológusoknak ezeket a személyiségjelölőket, hiszen az, hogy valakinek egy ikrek aszcendense van, az épp ugyanannyira erős, mint egy 3-as házas ikrek Merkur. Itt a viselkedési minta az, ami egyértelműen be fogja határolni ezeket a mértékeket, illetve, mint mondtam, ezzel a pontosítással egy viszonylag 2 órás idősávra, vagy attól függően, hogy a bolygó csillag együttállások mennyire tudják bepontosítani ezt a gráf értéket, mert van, ahogy ugye láttuk Jennifer Aniston esetében annyira szűk ez az érték, hogy nincs is nagyon kiugró érték, és nagyon nehezen lehet ezt megtenni. Itt ugye Tom Cruise esetében egy 2 órás idősávot látunk, úgyhogy ez még egy kezdeti fázisban van, viszont egyértelműen látható, hogy a bolygó csillag dimenzió, ahogyan mások nevezik minden esetre, a bolygó álló csillag kapcsolatokkal, illetve mintázatok felírásával bepontosíthatóak ezek az állapotok. Nem nagyon
fárasztanék senkit se a matematikai, a geometriai alapokkal, mert így is sokszor megkapom, hogy túlságosan tudományos és lassú, és nem tudom mi, nem végigolvasható, vagy nem végighallgatható ez a videó, úgyhogy szerintem maradjunk meg ennél. Ezzel mutattam be, a lényegét bemutattam, hogy hogyan lehet egy aszcendenst bepontosítani, úgyhogy nem tudjuk a születési óra percet, és nincsenek szükségünk életeseményekre, hanem ugye a geometriai pontosságot, illetve a geometriai állandókat, illetve nem a Föld nézőpontjából, hanem egy külső nézőpontból viszonyítva, ugye az állandókat vizsgáljuk azt, hogy mi is az az időintervallum, amikor a bolygó, csillag együttállás ok és az együttállás mintázatok ki tudnak jelölni egy időablakot, ugye a térben, a gömb háromszög területében, és akkor ezt próbáljuk ugye feltérképezni, mert maga a napra pontosan megadott radixbéli fokok és a csillag radixbéli fokok pontosan azért, mert a csillagok egy viszonylag álló állapotot pontosítanak be, tehát magát a hálót hozzák létre ebben a gömb-tér hálóban. A bolygók meg ugye szűkítik ezeket a folyamatokat, és ezáltal az időablakok és a mintázatokkal teszik lehetővé azt, hogy egy napon lássuk azt, hogy azzal a álló csillag és bolygó mintázattal, mert hogy maga a radix egyébként az idő pillanatát mutatja meg, és a mintázat, ami feltárható egy radixban, az egyedi, és pont ezt az egyediségét rögzíti az idő pillanat, tehát így lehet meghatározni, és akkor ezt felhasználva tudjuk magát az idő pillanatot meghatározni, anélkül, hogy tudnánk, hogy a Földnek mennyi a forgásideje, illetve a hozzá kapcsolt magassági érték, amellyel ugye a gömbháromszög koszinusz tételével meg tudnánk határozni ugye ezeket az értékeket. Ezt megkerülve, ugye mintázatokat feltérképezve, amelyet ugye 2 darab különböző rendszerből szedünk, amelyek ugye a hálót, a másik meg ugye a pontosítási folyamatokat teszik. Egyébként még bele lehet rakni ebbe a pontosításba, hogyha nagyon nem tud az ember mit tenni, egy bolygó és bolygó közötti fixált állapotot, és annak a mintázatát is lehet ugye keresni, és azt mondani, hogy akkor egy bolygó-csillag, egy bolygó-bolygó, csillag-csillag mintázatot feltüntetve próbálom ugye ezeket az egyezőségeket megtalálni. De ez attól függ, hogy abban a képletben mi az, ami adott, milyen lehetőségeink vannak, van-e olyan bolygó-csillag páros, ami eleve be tudja határolni ugye a szűk keresztmetszetet a gráfon, vagy pedig ugye vagy tágítani kell, mert ugye annyira egy napon belül nem mozog semmi se, és akkor kell találnunk ugye egy olyan nézőpontot, amellyel mégis tudunk szűkíteni ugye ezen a hálón, és be tudjuk pontosítani ugye az idő intervallumot. Hát ez egy izgalmas dolog egyébként, akik a Holdról beléptetni akarnak ugye a Földre egy szondát vagy űrhajót, hasonló számításokat használnak annak érdekében, hogy meg tudják határozni azt a geometriai helyet, ahova szeretnék ugye az űrszondát lerakni viszonyítási pontban, illetve egy idősávot, ami ezt megtehetik, habár ügyesen csinálják rádiófrekvenciás jelek
rendszerekkel határozzák meg és adják át az időzóna ablakokat, tehát nem az van, hogy kiszámítják, hanem megmondják neki, hogy ott az időzóna, de van olyan lehetőség is, ugye régebben ezt csinálták, hogy lézerrel ugye a magasság értékét megmérték, és akkor ez alapján ugye a hosszúság megvan, és akkor így lehetett ugye megfelelően a koordinátákat, illetve az idő állandókat kiszámolni. Hát most ebben az állapotban meg kellett oldani ezt a helyzetet. Én azt látom, hogy csak ezzel lehetett áthidalni, amikor berakjuk a rendszerbe a csillagszférát, és keressük azokat az együttállásokat, nagyon szoros együttállásokat, amelyek ugye a mintázatokat kijelölik, illetve a rácshálózatot kijelölik, ahol ugye a bolygókat fel tudjuk tüntetni, és mintázatba tudjuk helyezni. Jó, ez egy érdekes dolog, főleg mert nagyon sok asztrológus az álló csillagokkal nem is foglalkozik. Hát itt van magának a pontosítása, hogy maga egy álló csillag segít abban, hogy a születési idő pillanatodat be tudjad pontosítani, hogy ennek mi a mitológiai jelentéstartalma, és hogy az asztrozófusok hogyan használják, azt még én magam sem látom. Én abszolút csillagászatilag mentem utána ennek a témakörnek, és kerestem ugye geometriailag, matematikailag egy olyan megoldást, amivel az aszcendens bepontosíthatóvá válik, és akkor láttam azt, hogy ezzel a megoldással ez megoldhatóvá válik, tehát a Föld forgásától eltérő ugye külső nézőpontot kerestem, amely alapján ugye be tudtam a csillagszférát ugye kapcsolni ebbe a geometriai problémakörbe, amit ugye matematikailag kellett megoldani. Úgyhogy így lehet igazából bepontosítani az aszcendenst úgy, hogyha valaki nem tudja ugye a pontos születési óra percet. Ugyanezt tettem egyébként Torockai László esetében is. Neki szerencsére van csillag-bolygó kapcsolata, nagyon közeli csillagbolygó kapcsolata, tehát a Rák-Mars között van egy nagyon szoros állapot, illetve más csillagbolygó kapcsolata is van, most ezt így fejből nem tudom megmondani nektek, de van, tehát aki akarja, ugyanúgy ki tudja számolni ezt az állapotot matematikai képlettel, empirikusan ugyanazt az eredményt fogja kapni, csak ugye a szűkítési rátákat kell megfelelően megadni, illetve a képleteket felállítani, de ugyanezzel a matematikai folyamattal el tud jutni hozzá, és Magyar Péter esetében is megtörtént ugyanezzel a módszerrel, ugye a bepontosítás. Itt most már, mint mondtam, nem nagyon lesz kérdés, hogy mely idősávba rakható ugye ez a folyamat, ami már kérdés lesz, hogy azt a 2-3 órás idősávot hogyan hidalja át az asztrológus közösség, és erre találtam ugye én ki magát a viselkedési mintát, a True Éva értékét, és kezdtem el ugye valóban hozzá kapcsolható viselkedési mintákat feltárni, amelyet ugye Torockai László, illetve Magyar Péter képleténél is felfejtettem. Magyar Péter képlete azonban egyébként korrekcióra érdemes, mert ugye a rossz időpontot, amelyet egyébként ő a saját szájából hallottam, tehát ő mondta ki ezt az időpontot, azt nem kérdőjeleztem meg, hanem erre állítottam fel ugye a képletét. Viselkedési minta tekintetében, házhelyzetek tekintetében átkerül a 3-as házába a viselkedési minta, majd kiteszek egy videót, hogy a dinamikus személyiségmodell tekintetében mit kell figyelni a kommunikációjába. Ugye ez miatt ugye a KOS 3-as házába kerül a True Éva érték, tehát nagyon nem mindegy ugye Magyar Péter kommunikációja, mikor hallgat el, vagy mikor kezdeményezi a kommunikációt, és hogyan kezdeményezi a kommunikációt, és milyen állapotokat alakít ki, ugye a kommunikációjával, mind a metakommunikációjával, mind az aktív szóbeli kommunikációjával, úgyhogy
Ez már egyébként, amikor készítettem, akkor is mondtam, hogy ez a szónok, illetve a kommunikációs folyamatok jelentőségteljesek az ő életében, és az életeseményeknél ugye azt láttuk, hogy folyamatosan valamilyen kommunikációs folyamatba kerül mindig bele, akkor még nem volt annyira tiszta, és valamiért nem merült fel bennem, hogy itt ez azért jön ki, vagy azért jön folyamatosan fel ez a kommunikációs folyamat, mert a True Éva értéke ott van. Egyszerűen nem kérdőjeleztem meg azt, amit állított. Én úgy gondolom, hogyha valaki állít valamit, és elég határozottan teszi, azt nem kérdőjelezzük meg. Hát ennek is megvan az indoka, hogy ki mit miért tesz. Én nem szeretnék ebbe nagyon belemenni. A tudattalannak a formálása néhány embernél tudatos, a tudattalan én határok átlépése nem egy szép dolog, az emberek nem mindig látnak rá, nekem pedig nem mindig tisztem erre felhívni a figyelmet. Én azt látom, hogy egyre jobban megyünk el arra, hogy aki nem veszi észre ezeket a tudattalan folyamatokat, aki nem látja, hogy már ösztönösen bele kerül egy olyan folyamatba, amelyben bele van rángatva, és ösztönösen nem fog tudni kilépni belőle, mert ki fogják használni, az már egy hátrányt fog jelenteni ebben a világban, mert annyira finom és gyors kommunikációk vannak, hogy egyszerűen nem lesz idő korrigálni, nem lesz idő helyesbíteni, és nem lesz idő arra, hogy az ember helyre rázódjon, mert túl sok lesz az érzelmi sérülés és bántalmazás. Érdemes ezeket meglátni, és ennek a függvényében kapcsolódni a többi emberrel, és meglátni a folyamatokat. Én itt le is zárom a beszélgetést, mert ez elég hosszúra sikerült, ez egy 2 órás anyag, amit nekem most elég erőteljesen meg kell vágnom, mert többször a mesterséges intelligencia megint hátráltatott a folyamatba, úgyhogy már majd csak a végső folyamatot fogom megmutatni, azt is lehet, hogy jobban meg fogom vágni, hogy ez a pontos részek látszódjanak, hogy mi után történt, és akkor remélem, hogy ezzel így mindenkinek tisztává válik, hogy hogyan lehet egy AC-t korrigálni, és amikor én azt mondom, hogy Toroczkai László esetében az a Plutó nem az egyes házban van, annak megvan az időablak oka, amely esetében ugye sajnos sokszor előfordul, hogy a kórházak régi időkben nem írták fel az időpontokat, utólag már később mondják, illetve vannak ezek a nagyon aranyos nyári időátállítások, ha már Toroczkai László esetében ugye még téli időszámításról beszélünk, tehát hogy nem is kellene, hogy probléma legyen, kivéve, hogyha olyan állapotok uralkodtak, ami most is, hogy órát nem állították át a nyári-téli időszakban, és nyáron is, télen is ugyanazt mutatta. Tehát, hogy néha vannak ilyen izgalmas dolgok, szerencsére maga a geometria és a matematika a legtöbbször a segítségünkre van, és a logika a legtöbbször megadja a választ azokra a folyamatokra, amelyeket nem tudunk értelmezni, vagy még nem látunk át, de intuitívan érzékelünk. Úgyhogy érdemes ezeket átlátni, hogy az asztrológusok esetében is nagyon sok folyamat matematikailag számítható ki, és tényleg nagyon fontos, hogy egy asztrológus értse a csillagászatot, értse a matematikát, és a pszichológiát is, mert ezek ismerete nélkül nehéz boldogulni, és sajnos csak lejáratjuk ugye magát az asztrológiát. Én nagyon igazából nem is szeretnék ezzel foglalkozni, hiszen ebből nem lehet megélni, ezt mondtam már párszor, ezt csak is azért teszem,
hogy másoknak segítséget nyújtsak, és megmutassam azt, hogy azok a folyamatok, azok az ösztönös viselkedések, amelyekkel találkozik, vagy amelyeket nem tud értelmezni, azok bizony nem csak a környezetéből származnak, hanem önmagából is, és hogyha ő egészségesen szeretne működni, akkor ezeket a folyamatokat meg kell látnia annak érdekében, hogy vagy a környezetét optimalizálja, vagy önmagát optimalizálja, vagy hogyha látja ezeket a problémákat és elnyeli, akkor pontosan tudja, hogy miért kell ezeket a folyamatokat elnyelnie, és miért betegszik meg ugye a teste. A lélek és a test szorosan össze van kapcsolva, ugye az agy, a tobozmirigy minden hatással van, az időciklusodat nem megfelelően éled, a felborítod a természet rendjét, és a melatonin szintedet tönkre teszed, a cirkadánium ritmusod tönkre megy. Ezek mind-mind összefüggenek a mentális egészségeddel, a hormonháztartásoddal és a testeddel. És hogyha ezek felborulnak, akkor egyértelmű, hogy meg fogsz betegedni, és a lelki sérülések, amiket cipelsz, előbb-utóbb fel fogják borítani ezeket a ritmusokat, úgyhogy ezért érdemes a ciklusnak megfelelően élni, de sajnos sokszor ugye egy bántalmazó környezetben kell, nem egyszerű folyamat, saját magaddal önazonosan élni, úgy, hogy egy olyan környezeti kapcsolódási rendszereket tudják kiépíteni, amelyben tényleg önazonosan tudsz élni. Én azt mondom, hogy belefér egy +2 -2-es origótól eltérő viselkedési minta, tehát az még abszolút nem kóros, habár, mint mondtam, nem az asztrológusnak a feladata megítélni vagy diagnosztizálni az egészséges és a nem egészséges mentális folyamatokat. Egy asztrológus nem is teszi meg, viszont érzékeli a dinamikus személyiségmodellel, hogyha valaki túlzottan ugye ki van billenve az érzelmi állapotából, illetve a viselkedési mintájában, amikor már túlzott folyamatokat tesz, de hogyha ezek nem állandósulnak, hanem csak pillanatnyi állapotok, akkor ugye, ahogyan a pszichológia is ugye állandó jelleget feltételez, úgy így az asztrológia is azt mondja, hogy egy-egy nehezebb, feszültebb, stresszesebb állapotban, amikor az ember kibillen, akkor nem feltétlen kell nagyon erőteljes határokat húzni, hanem mentálisan kell töltődni, az érzelmi szükségletet kell a helyére rakni, és hogyha ennek ellenére nincsenek meg az eszközkészletek, és nem tud normalizálódni a helyzet, akkor viszont ott el kell kezdeni gondolkodni, hogy valamivel probléma van, és az önreflexió segítségével, ami vagy pszichológiai jellegű, vagy asztrológiai jellegű folyamat, ki minek mi jobb, de vannak ugye más folyamatok is, amellyel ugye egyensúlyt lehet találni. Sajnos sok olyan is van, ami manipuláló, vagy önbeteljesítő, vagy nem adja meg azokat az érzelmi állapotokat, amelyre egyébként a személy vágyik. Ezek a bántalmazó folyamatok. De a lényege az, hogy megoldhatóak ezek az állapotok. Én azt tudom mondani, hogy érdemes vele foglalkozni, annak érdekében, hogy egy picikét tágabban lássuk a világot, és meglássuk azokat a folyamatokat is, amelyekre eddig nem volt rálátásunk, vagy nem tudtuk, hogy ez így működik, és hogy a matematika mennyire is az érzelmi folyamataink része, illetve a matematika mennyire is az asztrológia része. Jó, köszönöm szépen a figyelmedet, és akkor találkozunk majd egy következő alkalommal is.